Szeretettel köszöntök mindenkit ezen a mai napon. És az elmúlt napokban elkezdtem nézni olyan filmeket, ami bibliai témájú. És ennek kapcsán Mózes néztem egyébként, egy két részes film. Szóval ennek kapcsán elővettem a Bibliát is, amelyet már elég régen vettem így a kezembe, és kedvet kaptam az olvasásához. Találtam itt egy olyan ige szakaszt, amit szeretnék felolvasni, ami egy kevésbé ismert rész, de úgy gondolom, hogy nagyon fontos. Tehát itt a Mózes második könyve 23. résznél találjuk ezt a szakaszt. 20. verstől. Íme én angyalt bocsátok el előtted, te előtted, hogy megőrizzen téged az úton, az útban, és bevigyen téged arra a helyre, amelyet elkészítettem. Vigyázz magadra előtte, és hallgass az ő szavára. Meg ne bosszansd őt, mert nem szenvedi el a ti gonoszságaitokat, mert az én nevemről nevem van ő benne. Mert ha hallgatándasz az ő szavára is mindazt megcselekszed, amit mondok, akkor ellensége leszek a te ellenségeidnek, szorongatom a te szorongatóidat, mert az én angyalom te előtted megy, és bevisz téged a kánaániták földjére. Ne imádd azoknak isteneit, és ne tiszteld azokat, ne cselekedj az ő cselekedeteik szerint, hanem inkább döntsd le azokat, és törd össze bálványaikat. Tehát ezek ilyen világi szokások. És szolgáljátok az Urat, a ti isteneteket, akkor megáldja a te kenyeredet és vizedet, és eltávolítom közületek a nyavaját. El sem vetél, meddő sem lesz a te földeden semmi, napjaid számát pedig teljessé teszem. Tehát ez az ige, ez megragadott engem, hogy akik ugye Istenbe hiszünk, azt mondja Isten, hogy ő egy angyalt bocsát el, mindenkinek van egy angyala, és azt mondja, hogy az megőriz, és mutatja az utat, hogy merre menjünk. És azt mondja, vigyázzunk, hogy hallgassunk az ő szavára, ne bosszantsuk fel.